Mennyire szőrözi össze a lakást? Egy kínai mesztelen kutya? Milyen érzés megsimogatni? Erről is beszélgetünk ma Detrick Rozáliával, a Fehér Lófia Kennel gazdájával. Szia, üdvözöllek itt a videóban! Szia, sziasztok! Kezdjük azzal, hogy egy kínai mesztelen kutya mire lett kitenyésztve, mire számítson az, akinek ilyen kutyája lesz? Ők nem egy kitenyésztett fajta, hanem egy genetikai mutáció eredménye a kialakulásuk, és eredetileg patkányfogónak, illetve ágymelegítőnek használták őket. Ma már társasági kutyák. Oké, akkor mik a jellemzői, mire számítsunk, hogyha egy ilyen kutyánk lesz? Hát ők nagyon intelligensek, nagyon ragaszkodnak a gazdához, nagyon figyelnek rá, szeretnének neki megfelelni, úgyhogy könnyű őket tanítani. A lakásban nagyon nyugodtan el vannak, viszont nagy a mozgásigényük. Az mit jelent, hogy nagy a mozgásigényük mondjuk órákban vagy percekben? Mennyit kell sétáltatnom, mozgatnom, tanítanom, edzenem vele? Hát lehet olyat, hogy nem élsz rá, és akkor nem sétáltatod, de egyébként simán el tudod vinni 15-20-25 kilométeres túrára is, illetve bármilyen kutyásportra használható. Kinek ajánlanád jó szívvel ezt a fajtát? Bárkinek. A lényeg, hogy viszonylag aktív életet éljenek, és mivel ők kicsi társasági kutyák, ezért bárhova nyaralni, bárhova tudják magukkal vinni. Első kutyának is ők alkalmasak, tehát abszolút nem nehéz velük az együttélés. Amit meg kell tanulni az ő esetükben, az a kozmetikázás. De ez nem egy... A mesztelen kutyát? Igen. Na! Ők egy kozmetikázós fajta, és ezt magunknak szoktuk csinálni. Ez két hetente fél órát vesz igénybe körülbelül egy kutya esetében. Hogyan viszonyul a fajta mondjuk idegen emberekhez? Egy gazdásak nagyon ragaszkodnak a gazdájukhoz, de minden nevelés kérdését látod, téged se ettek meg. Nem, de ide is jönnek hozzám. Még ráadásul. Ez az okos, jól van. És mondjuk más állatokhoz, macska, madarak. Bármilyen állatokkal összeszoktatható, ez csak nevelés kérdése. Nekem is van itthon macska, vannak tyúkok, libák, mindenkivel kijönnek. Mennyire ugatós a fajta? Nagyon csöndben vannak, a lakásban egyáltalán nem ugatnak, akkor ugatnak, hogyha jön valaki és ezt jelzik. Mire készüljön az, akinek mondjuk kínai mesztelen kutyája lesz? Kint tartsa, bent tartsa? Őket kizárólag bent lehet tartani, kinti tartásra nem is adunk mi tenyésztők ilyen kutyát. Ha télen sétáltatja, akkor öltöztetni kell természetesen. Milyen fajta szőrtípusok vannak? Van belőlük négy különböző szőrtípus. Van a puderpamacs, a szőrös változata a kutyának. Ők úgy néznek ki, mint egy mini afgánagár, illetve a mesztelen változatból van a teljesen kopasz, akinek csak a fején van szőr a lábain meg a farkán. Van olyan, amelyik közepesen szőrös, ő például egy ilyen. Látszik, aha, hogy neki már kicsit több haja van, sörénye. És van a nagyon szőrös változat, nekik szinte az egész testük szőrös, de még nem puderpamacsok. Ő egy ilyen kutya. Ígértem, hogy meséljek arról, hogy milyen érzés megsimogatni, ha már itt vagyunk szőrtípusoknél. Hát ezt te tudod elmondani. Hát a hosszú szőr, az teljesen olyan, mintha egy normál, puha, hosszú szőrű kutyánk lenne. A nem szőrös része, az meg kicsit olyan, mintha borostás lenne, nem? Tehát, hogy így... Olyan, mint az emberi bőr szerint. Aha. Van, aki undorodik tőled. Ő melegebb, mint a többi. Hát, szerintem inkább csak az, hogy ő kopaszabb, de nem, egyforma testű hőmérsékletűek, meg ugyanolyan a hőmérsékletűek, mint tényleg más kutyáknak, ez is egy tévhit, sokan azt gondolják, hogy ők melegebbek, de ugyanolyan a hőmérsékletük, csak ugye a szőr hiánya miatt érzed őket melegebbnek. Igen, a hőszigetelés is jobban átjön a testhő. Mennyire kell a szőrére, bőrére vigyáznunk, ha kimegyünk hidegben, napsütésben, erdőben, ha kirándulni megyünk? Erről eltérnek a vélemények, sokan azt mondják, hogy napfényvédőkrémmel kell őket kenni, meg testápolózni, meg bőrradírozni. Én semmit nem csinálok velük. Nyilván télen öltöztetem őket, meg két hetente megkozmetikázom, megfürdetem samponnal, balzsammal, kutyáknak való samponnal, balzsammal, és ennyi, amit csinálok velük. Előfordul olyan náluk bőrproblémák, hogy pattanásosak, meg ilyesmi, nyilván akkor ennek megfelelő samponnal vagy kezeléssel, főleg tinédzserkorban, de én nem kenem őket se fényvédőkrémmel, se semmivel. Szerintem nem szükséges. Ahogy itt gyülekeznek körülöttem, látom, hogy a bőrükben, meg a színeikben is nagyon sok eltérés. Látom, valakinek egyszínűbb a bőre, van akinek foltos, van itt körülöttünk barna, fehéres, szürkés kutya. Ezekről mit lehet tudni? Nagyon-nagyon változatos a fajta szín tekintetében, náluk minden szín és színkombináció megengedett. És a bőrszínezet?
Hát ez ugyanúgy, a bőr és a szőr színe, bármi lehet. Uh-huh. Tehát lehet sima egy és színű. És nyáron lebanulnak, ez még a téli színük. Uh-huh. És mennyire szőrözi össze a lakást? Mert azért valamennyire szőrös, valamennyire meg mesztelen. A mesztelen ugye mesztelen, tehát egyáltalán nem, de egyébként a puderpamacs változatnak sem hullik a szőre. Teljesen uh-huh. szőrmentes a lakás. Alkalmasak-e valamilyen kutyásportra? Alkalmasak, rengetegféle dologra használhatók, használják őket terápiás kutyának, kereső kutyának, mindenféle sportokra. Nekem is van olyan kutyám, akivel versenyszerűen egilitizik a gazdája. És mondjuk házőrzés? Akár arra is. Ez egyén függő, nem mindegyik kínai mesztelen kutya alkalmas, de nekem volt olyan kutyám, amelyik ki volt képezve az ővédő feladatra, és végezte is ezt a munkáját. Már nem cibészkarra, csak lábra meg fenékre magassága miatt, de megcsinálta, igen. Vannak-e a fajtára jellemző betegségek, és ha vannak, hogyan lehet minimalizálni ezeket? Természetesen, mint minden más fajtánál, náluk is előfordulhat számtalan betegség, nem kimondottan fajta specifikusak, hanem bármilyen, amikre nem is feltétlenül lehet szűrni őket, de vannak a fajtára jellemző betegségek is, szembetegségek, illetve a kistestű kutyákra egyébként is jellemző patellaficem, ezekre lehet is, és kötelező is szűrni a tenyésztésbe vont egyedeket. Csak mentes kutyákkal, illetve hordozó és mentes kutyákkal lehet tenyészteni, terheltekkel nem. Így azok, akik tenyésztőknél születnek, azok nem betegek. Alkalmasak-e mondjuk tévénézésre? Abszolút alkalmasak, nagyon jól tudnak melletted feküdni a kanapén, sőt még a tévét is nézzük, ha olyan műsor van, ami tetszik nekik. Én köszönöm szépen, hogy elmondtad ezt nekünk. Én is köszönöm. Most engedte el magát. Maradjunk.